a mi partnerünk nem adott nekünk semmit a világon. Nem, a férjem odaadott mindent neki, órát, aranyórát, az egész családunkból a fehér neműket és minden ilyesmit, és azt elvitték. És az én férjem valamit lent hogy mondják, a földbe. És közben a férjem munkálólás lett, és több alkalommal. Az első alkalommal Monorba, ez volt egy központ, ahonnan azután őket szélvették. És ez volt 40 kilométer Pestről, és akkor én annyira szerettem a férjemet, hogy mentem vele együtt addig, hogy akartam látni, hogy hová veszik őt. És azután több helyen mindig a férjem itt és itt kellett, és csináltam dolgokat, hogy kivegyék egyszer, kétszer. Például mit csinálni. Kértem egy orvostól valamilyen orvosságot, hogy az mutatja, ha beveszi, nem tudom, 2 nappal előbb, akkor mutatja, hogy a kedni vért mutat a etengemet, és ebben bevitték őt Székesvárba, a katonai kórházba, és ottan ebben 2 ember menték, hogy szabad legyenek. És amit lehetett, mindent az ember megcsinált. És ekkor, mikor a férjemet azután Pesten volt, Pesten tették be a Betlentéri templomba, azt hiszem, és mellette volt a zsidó kórház. Most, hogy mondjam, az én dolgom, mikor azt hiszem a németek bejöttek március 41-ben. Már megszületett a kislány? Hogy? Megszületett a kislány? A kisgyerek megszületett. Hogy hívták a kislányt, hogy hívják, aki megszületett 41-ben? A Miriam? Igen. Volt Margit, mert Marikának hívták, és most Miriam. Igen. És akkor vele tetszik menni mindenhol? Tessék? Vele tetszik menni ugye mindenhol? Mindjárt pillanat. Akkor ő, mikor 3 éves lett, akkor valójában vettem egy keresztény papírt. És ez szerint én voltam Ida, nem tudom milyen, de tudom, hogy Ida, és az én anyám volt velem. Az én anyám volt velem. És akkor legelőször gondoltam, hogy a gyereket, hogy maradjon meg egyedül, és oda adtam egy keresztény családhoz. Ez az a Halbár Gyula. Halbár Gyula és a felesége. És ahogy laktunk a Sas utca 4-be, és onnan a gyereket érezni, hogy ő viszi tőlem, az valami rettenetes volt. Akkor volt Salos éves a gyerek. És a férjem volt
munkásban valahol. Munkaszolgáló. Általában egész országban volt, nem aut, ez volt a szerencse. És akkor Rákospalotára vitték a gyereket, és akkor 2 hét után nem bírtam ki, és elmentem a gyerek után. És a gyerek, ahogy az hogy szeretett engem, így úgy aludt minden, hogy csak vár, így engemet, hogy nem tudott mozdulni tőlem. És ez a ház, ahol voltunk, Rákospalotában, ottan volt egy olyan ház, ahol elől már le volt bombázva, és oldalt is a udvarba volt bomba, és akkor egyik nap, és lakott valaki, egy katona zsidó fiú. Ez már 1944-ben volt? Ez 94-ben. 44. Lehetett úgy áprilisban vettem a gyereket át, szóval ez lehet azután egy pár néppel, 1-2 hónappal később. És akkor bejöttek a német katonák, és hátulról mindjárt elfogták ezt a férfit, és elvitték őket, és azután én voltam a gyerekkel. A kicsi asztalon volt, folyó volt, hogy mondják, pelenkával, és valaki segítette ott, és a gyerek a másik, láttuk, hogy baj van, és kiraboltunk ott, kimentünk körül egy olyan kis házba, ahol a gyerekeket mosnak. Egy olyan kis ház. Igen, mosóház. Hogy? Mosóház? Igen. A másik oldalt. Na most ottan a gyerek, így lementünk vigyázni, és a gyerek úgy értette, hogy mi van velünk, és a picit ott hagytam a nőre. És akkor jött a német, és revolverrel nézte át az egész házat, keresett engemet. És akkor ez valahogy, mi volt a szerencsém, hogy ez a kis ház véletlen nyitva volt a szomszédnak. És ottan, ahol voltam a Miriammal, minden nélkül, és ez a német, a volt ottani nagypapa, avval együtt ment vele, de néztek, de ott volt a bomba, ahol a bomba olyan mély volt, hogy nehéz lett volna neki átjönni a németnek. És ez volt a szerencsém, hogy nem ment át azon a Gottliebner, már tetszett most említeni, hogy a kicsi gyerek. El tetszene mondani, hogy mikor született a kicsi gyerek, és hogy? Hát az külön nagyon nagy. Én csak ezt be akarom fejezni, igen, hogy akkor aztán vettem a 2 gyereket, és hogy hívják, hogy utazik a Rákospalota és Budapest között megy a Erekliti bán. Na, amivel megy az ember villamos. elektrikik.
No? Nem, villamos. kimegyek a magyarról, érted? Mindegy. Szóval ebben mentem, de kontroll, és akkor azt csináltam, hogy vittem magammal virágot, meséltem már. Villamosnak. Villamos. És vettem magamra virágot, és akkor a két gyerek mellettem, és így néztem így a fejre, a virágra, és avval átmentem a kontrollon. Miért akarta eltakarni az arcát? Miért? Miért? Mert úgy néztem ki, én csúlyis Mint egy zsidó. nézek ki. Fekete voltam. Értem. Akkor elmesélni, hogy mikor született a kislány? És Mostan a kislány. A férjem kért egy helyet, vagyis vett nekünk egy olyan kis farmot, egészen 400 méterrel távolabb, Arad felé a férjemtől, és ez a Háborúnak a felesége, az jött velem, hogy megyünk oda, utazunk oda, még csak még így voltam. Szolnokon keresztül mentünk, és a Szolnokon ott ültünk, és előző nap ott bombáztak. Hogy mondják? Igen. Bombáztak. Igen, úgyhogy ott lemaradt majdnem minden. És én ott ültem a gyerekkel, a Miriammal, egész éjjel, és kezd világos lenni, és akkor bent van hatalmas ilyen marha vonat, amiben tele a mi embereink, egy pillanat csak fogom mondani, Bercsi Csabát, hogy mondjak jobban. Békés Csaba? A nevekkel van bajom nekem. Békés Csaba? Békés Csababól. És ottan vannak csörnök, hogy mondják, akkor láttam, hogy az emberek kiveszik a halottakat, és adtak vizet egyes helyekre, és emberek szaladtak inni vizet, és akkor jöttek ezek a csendőrök, és úgy megverték őket, és akkor, mintha egy ilyen csendőr nézett volna rám, és akkor nagyon megijedtem, hogy engemet is betesznek a vonatba. És akkor vettem a gyereket, és ott romakban voltak, és ott valahol elbúztam. És azután, mikor a vonat elment, és kellett nekem a Szolnak a Tiszán átmenni, nem volt, nem tudom, hogy egy... Át kellett mennem a Tiszán, és valamivel az embereket fölvettek egy teherautóra, és akkor leültem annak a mélyébe, és akkor föntről így kihívtam a kalkulációt, a dokumentám. A papírok. Igen, hogy ne lássák a fejemet. És akkor avval átmentem. És akkor onnan kellett nekem utazni ezzel egészen Ambruszfalváig, ami mondom, az Pestről volt 400 kilométer.
és az nem messze van, Tortolkamas, úgy hívják, Tortolkamas. Az Bécsben a közelében. És ez a hely volt egy szlovák helyek, 1000 ember egy lakásban. És ottan én anyám is velem volt, és a gyerek nem akar jönni nekem előre, és a felesége ennek, aki szokott engemet hogy segíteni engemet, hogy hova menni, és most? Igen, most. Ez a nő kopogott valaki éjjel, és mindjárt éreztem rosszat, és lement rólam az egész vér. És akkor bejön ez a nő, és azt mondja nekem, hogy nekem volt egy brilliánsom, és ezt a brilliáns zsöngyöt, ezt tartottuk a Péter babában. És ez a hely, ahol voltunk, volt neki egy kútja, a víz. És a gyerek például oda ment a Péter palával, és ott felejtette a Péter palét. Azután megtalálták még, szóval ez semmi. De ez a nő azt mondta nekem, hogy neki szüksége van erre a brilliántra, és adjam neki oda. Ő, kell mondanom igazat, hogy ő, igen vagy nem, de mondta, hogy más embereket akar, más zsidókat akar menteni. Igen. És akkor én azt mondtam neki, nézd oda, most ez nem nálam, ezt a férjemnél. Menjél vissza Pestre, és akkor a férjem el fogja intézni. És ebben sikerült nekem, hogy elutazott, és akkor nekem a gyerek 10 napot nem láttam. Nem mozdult meg. Igen, és akkor nagyon féltem, hogy a gyerek nem él, vagy valami. És végén kezdett jönni, és éjjel vagy nappal, és féltem venni valakit, aki segítsen. És az én anyám ott volt, és az én anyám jobban félt, mint én. És mégis kértünk úgy hívták, hogy egy bába, és az a következő faluból jött, és segített a gyereket befejezni. És akkor az én jó apám leesett a mérjam, és akkor elkiabálta magát a udvaron, Smáim. Mikor a gyerek leesett. És akkor ezt hallotta az emberek, akik ott vannak, és az én férjem kérte a teljes embernek, hogy hívjon neki egy pesti naplót. És akkor visszajön a fiú, és azt mondja, hát ez nincs már ez a újság, ez egy zsidó újság. És akkor volt a gyerek 8 nap, és akarták ott, hogy keresztelni, és azt se akartam. És akkor fogtam magamat, fölvettem a magunkat, és
asszony mi a melyikből, no, hogy a Mirhi nő, teljes nő. azt mondta, hogy maradhatok nyugodtan, de én féltem már nagyon, és akkor elindultunk menni akart 400 kilométert. Szóval vízbe, volt, hát nem tudok beszélni jól. Vonattal mentünk, és akkor elérkeztünk a vonattal cirka 40 kilométerrel, 40 Pest előtt, jött nekünk bomba a anglis vagy amerikai háborút, mert úgy közel láttam, és akkor mondták az emberek, hogy ott megállni, és kimenni a vonatból. Igen, és volt olyan kis erdő, kis fákkal. Erdő. Igen, mind a két oldalt. És az egyik oldalra, akartam mondani azt, hogy ilyen magasan volt a vonat, és akkor mindenkinek kellett kimenni. És akkor ottan egy német katonaság segített nekem levenni a gyerekeket. És kell azt mondanom, hogy ott voltak ezek a amit mondtam magamnak, hogy ilyenek és ilyennel néztek engemet, és ez a nevivel a német vigyázott ránk. És én lefeküdtem a gyerekkel, és a gyerekekre rám. És a németek milyen irányba jöttek a repülők, azt szerint mindig ment magukat, hogy annyira ki voltak, már féltek, hogy kell nekik vigyázni, érted? És akkor az történt, hogy mi kaptunk, a másik oldalon kaptak még bombák, 100 méterrel mellettünk. És akkor nem tudtunk tovább menni semmit. Akkor vettem a gyereket, három orvos gyereket, a Miriamot, és a másikat így a kezembe. És mentünk a irányba Budapestnek, mert a férjem ott volt munkaszolgálatos Pesten. És akkor mentünk keresztül, ahol volt a Rákos keresztúri temetőbe, és ottan voltak bombák, amelyik nem robbantak fel. Még minden. De mégis megérkeztem a férjemhez, de a lábam így volt, és a két gyerekkel, és a férjem ottan őrült, és úgy várt, hogy